right, into left over crest cut and 3 right. Straight 50, long. Na, akkor rajta utána sima bal és 70, itt a sima bal 70 és bal 23 szűken, későn a bal 23-at. Ott a bal 23 szűken és későn, és rajta a jobb 45 harmadikos, szűken a jobb 45-öt, harmadikos, és bal egy szűkre korán a bal egyet, és a sima jobb és bal 2 negyedik pluszos, az úton megyünk a bal 2-be, és utána jobb 22, nem rajta van, és jobb 22, itt a jobb 22. Oké, nyugi. Itt a jobb 22, és jó, bal egy utána balon maradsz, itt a bal egy, és 50, jobb 3 negyedikes, ez egy jobb 3 negyedik. Jobb 3 negyedik, rajta lesz a bal 2, és rajta a jobb 45 harmadikos, 45 a vége a jobbosnak, és harmadikos. Utána 100-ba megyünk. Itt a 100-ba megyünk, ez az, és a bal egy a vége a jobbon, és bal 33 negyedikes, hosszú, fogod a bal 33-at. Ez a bal 33, és fogod. És majd 100, figyelsz a sárra, bukkanon picit fékes, keresd meg a fékutat, és jobb 45 van a bukkanó után, harmadikos a jobb 45. Itt a jobb 45, és a vége nyílik. Sáros, figyelsz, vége nyílik, és bal 3 hosszú erős, harmadik pluszos a bal 3 hosszú és erős, utána 30. Itt a 30, és sima jobb 50. Sima jobb majd, és rajta a bal egy szűken picit fékes, és jobb 12, ott a bal egy szűken picit fékes, és a jobb 12, és a sima bal a balon, és jobb 4 harmadikos, jobb 4 harmadik, és rajta a bal 45 harmadikos, és hosszú. Bal 45, figyelsz, és jobb 4 harmadik pluszos, rövid a jobb 4, és rajta bal 4 harmadik pluszos szűken, és rövid, utána 80-ba megyünk, vége a balon, mert jobb 2, és rajta bal 2, ez egy jobb 2, rajta bal 2, és balon maradsz a bal 2-ben, mert 30 fék, jobb 4. Ott a jobb 4, látod úton, pontosan belül patka. És bal 4, rajta harmadik pluszos a bal 4, ez egy harmadik pluszos, és 30. Jobb egy szűken, itt a jobb egy szűken, és a bal 2 szűk, fékes, mert rajta lesz a jobb 4, ez már fékes, és rajta a jobb 4. Látod a jobb 4-et? És rajta a bal 45 felkiáltójeles tő, koszos szűken, szűk és jobb 4. Ez egy jobb 4, rajta a bal 2. Ez csak egy bal 2, és rajta jobb 3, és rajta bal 3 hosszú, szűken tartod. Ez egy bal 3 hosszú, szűken tartod, és jobb 3 hosszú, kétszer törik, első törés, utána fék, és bal 45, tudod hol vagyunk, szűkre, és szar a bal 45. Szép, és 20-szor, bal 3 erős, szűken tartod a bal 3-at, és jobb 3 rövid tempó, szűken, és jobb 3 rövid. Jobb 3 rövid tempó, és bal 22 erős a bal 22, és utána jobb 23, hosszú vége, erős fogod, 23 a vége, erős és fogod, és a vége bukkan majd, bukkan a vége, 50 és sima bal tempó, ez egy sima bal tempó, és utána 100, és a 100 végén a sima bal tempó megint, és a 150 és bal egy nagyon erős fogod, bal egy balon maradsz, és a nagy fék, nagyon erős, és a fehér aszfalton a nagy fék lassító balról. 50-ben vagyunk, és a jobb 2 erős tempó. Jobb 2 erős tempó, utána 150. 150 végén a sima jobb hosszú, fehér aszfalton vagyunk, figyeled a végét a sima jobb hosszúnak, figyeled a végét, és jobb egy picit fékes, ez egy jobb egy picit fékes, rajta bal 12 erősen középén gödrös és szar a bal 12, utána 50, és sima jobb, és 100 le, ez csak egy sima jobb, és utána 100 le, és a bal egy erős, 5-es tempó, szűken tartott be, tócsa lehet belül, kérdőjeles tócsa belül. 150 fék a balon, és a lassító, látod a lassítót? Jobbról, ott a lassító. 100 le. Itt a 100 le, hogy érzed a gumikat? 70 föl. Jó. 70 föl, és a bukkanóban a fék a bal 3 az negyedik, mínuszos lesz a bukkanón, bemegyünk. Egy rövid fékúttal fehér aszfalton vagyunk, és a bal 3 negyedikkel bemegyünk a parkolóba. És jobb 2, és jobb 4 szűken tartod. Ez egy szűken tartod, mert rajta van a bal 4 másodikos, rövid szűk. Bal 4 az másodikos és rövid szűk. És a sorompónát 70. Figyelsz, mert a keskenyen vagyunk innen. És a jobb egy erős szűktő tempó, és a sima, ez egy jobb egy erős szűktő. Nyomot keresem. Jó, keresd a nyomot, és sima bal, sima jobb tő szűk, ez egy sima bal, sima jobb tő. 50, bukkan van a bal 12 erős, 5-es a bal 12 erős, 5-es, és megyünk még, és sima jobb hosszú tempó, lenyomod. Sima jobb hosszú tempó, utána 50, vége picit fékes, és ott a sima bal jobb 2 az úton, negyedik mínuszos a jobb 2.
mínuszos, és az úton megyünk utána 50, és sima bal picitő, ez egy sima bal picitő, és a jobb egy 5. mínuszos erős szűktő, ez mínuszos, és a sima bal fékes, sima bal vége fékes, jobb 34, 4. mínusz, az úton megyünk belül, tuskó, hosszú, vége erős. A vége erős, figyelj, ez 34 a vége. És bal 234-be megyünk, harmadikos a bal 234, de az úton megyünk belül, gumi. 234, és a jobb 3 erős úton, közepétől gyorsítasz majd. Közepétől gyorsítunk, és 50 le. Innen figyelsz, mert csúszós geci, még szarabb. Bal 33, harmadikos, szűk úton, vége nyílik. Bal 33, és utána a sima bal hosszú. Sima bal hosszú, a balon tartod majd, és a jobb egy 5-es, de gumis, figyelsz, tudod melyik gumis az 5, a jobb egy. Látod a jobb egyet, gumis. És 30, sima bal, ez csak egy sima bal, és utána bal egy szűk tempó, szűken a bal egyet, és 70 le. 70 le, végén sima jobb, fékes, csúszós, és a bal egy 5-es. Csúszós a sima jobb, és a bal egy 5-es, nagyon erős, 5. mínuszos. Nagyon erős, és bal 2, hosszú, 4-es, szűk az úton, szűk a bal 2. És 5. 50, bal 12 szűken, bal 12 rajta, jobb 2 picitő, figyelj, picitő a jobb 2-be, jobb 2 picitő, 30 és jobb 3 picitő, jobb 3, és utána 30, saras a jobb 3, 30 és bal 23 hosszú végig úton, bal 23, 70 le, Jó, vársz. oké, csak írtam, Oké, 70 le, és a jobb 3 4-es végig gumis úton, jobb 3 4 gumis, figyelj, ez gumis. És úton megyünk 100-val, utána tudod melyik a bukkannal, Igen. megyünk, gyorsítunk, bukkant, átnyomott tempó, és utána 150-le látod majd a fékutat, egy szép rövid fékuttal, 150 végén, és a jobb 34 harmadik pluszos lesz a 150 végén, erős picitő, és szűken keresed a nyomot. Szűkre, harmadik plusz, és bal 12 tempó, tiszta sár. És 50 bal egy tempó cél, ez egy bal 12, és 50, még megyünk, ott a bal egy tempó után van a cél, megyünk, még ott a bal egy tempó, és megyünk, és benn vagyunk. Igen. Eleje kicsit lassú volt, de utána jó volt. Gumi már. se fogott az elején, úgyhogy... Ja, jó, nem volt rossz.